Sziasztok! Szia uram, RouterOS 7 érdekel? Szóval ez az adás a RouterOS 7-ről fog szólni. Mint ahogy ígértük is, a RouterOS 7-ről szólt az előző, egyfajta egy nekrológot tartottunk, most viszont vágjunk bele az újdonságba. Miről szól a RouterOS 7 legalábbis? Vagy, hogyha visszaidézek, mit hoztak nekünk a rómaiak? A rómaiak először is szenvedést hoztak, ugyanis 2 évig szivattak ugye minket azzal, hogy mikor fog megjelenni, mi történik, milyen új szolgáltatások lesznek benne, de valójában szerintem a RouterOS 7-et azt nem az új szolgáltatásaért kell elsősorban szeretni, hanem én ezt 3 rétegre tagolnám, és szerintem végigmegyünk ezeken a rétegeken, mit szólsz hozzá. Ja. Először is, mikor a RouterOS 7.0 napvilágot látott, akkor mit láttunk? Ugyanúgy egy régi kernelt. 4-es főverziójú Linux kernel, nem lettünk sokkal boldogabbak tőle, megkaptuk a VXLAN támogatást egyfajta ilyen hozadékként, hogy frissítettünk egy korszerűbb kernelre, nagyon örültünk, de mi is, és talán a mikrotikes fejlesztő kollégák is érezték, hogy ez itt még nincs kész és nem lesz jó. Szerintem valamikor a 7.1-nek a derekán, amikor elkeresztelték 7.1-re, akkor döbbentek ők is erre rá, hogy ha megint 9 évig fog élni ez a platform, akkor nem lehet egy ilyen régi kernellel tovább menni, ezért már a 7.1-ben 5-ös főverziójú Linux kernelt látunk. Egészen pontosan ide kigyűjtöttem magamnak a verziószámokat, akit érdekel, de changelogban is megtaláljátok. 5.6. 5.6. Így van. Egyébként azért ez egy elég nagy meló lehetett. Elindítani valamit egy korábbi kernelen, aztán átírni. És átportolni. De ugye a probléma összetettebb is volt, és akkor mit adtak nekünk a rómaiak? Hát ugye új a hardware architektúrákat. 300-as szériájú CCR, pontosabban CRS sorozatok egyik nagyon nagy kedvencem, ugyanis szerintem ott döntött el a Mikrotik, hogy kell rendes szilikon. És most hitvitába keveredhetünk, hogy én mindig szilikonnak hívom valójában a szilícium, meg stb. Szilikon. A network szilikonok világa az egy kusza, rejtelmes, sötét és karokkal kivert vermekkel teli süllyesztő. Ugye ismerünk 3 hatalmas gyártót, akik mind a szilícium völgyben székelnek, és uralják tulajdonképpen a teljes hálózati piacot. Kik ezek? A Qualcommot talán mindenki ismeri. Ugye ő falta fel az Ateroszt, az egyik kedvenc wireless chip gyártónkat korábban. A Marvell, akiről biztosan szó lesz, hogyha a RouterOS részleteibe bele fogunk menni. És ki a harmadik? A Broadcom. Broadcomot ugye láttuk hálózati kártyákon, a Broadcommal találkozunk switchekbe, hogyha ledobjátok a kupakját mondjuk egy meg nem nevezett C betűvel kezdődő gyártó switchének, biztos, hogy fogtok benne Broadcom szilikonokat is találni. Szóval Mikrotik végre megszabadult attól a régi rossz szokásától, hogy valójában szerintem a gyárukban nekik van egy nagy kalap ott középen, abban bele van dobálva egy csomó ilyen processzor, hálózati csipek, és szerintem úgy gyártanak ők új routerboardot, hogy abba a kalapba belenyúlnak, shuffle, kivesznek valamit, ez jó lesz, megnyálazzák, rányomják, kész a új 21-10-23-as PLTDI routerboard. Szóval kicsit koncepciótlannak éreztük, félretéve a viccet, és nem szándékom egyáltalán, hogy sértegessem ezzel hőszeretett gyártónkat. Az egyik kedvenc gyártónkat, de azt ők is látják, és érzik saját magukon, hál' Istennek, azért is tartunk most itt, ahol, hogy kicsit koncepciótlanná vált a routerboardok gyártása. Gondoljunk csak vissza az ilyen fehér műanyagházba foglalt csúnya router. 4 és 5 portos valamilyen kovarenciát mutató routerekről, hogy hányféle volt abból? 18? Sőt, 4 porttal, 5-tel, 24 volt a PoE-val, PoE nélkül, Wi-Fi-vel, 1 Wi-Fi-vel, 2 Wi-Fi-vel, USB-vel, nem Triple chain USB-vel. Wi-Fi-vel, double chain, single chain Wi-Fi-vel, nem tudom, Igazi. USB-vel, SFP-vel, itt a 260-asokra gondolok, amiket később átneveztek. Szóval követhetetlen a történet. Igen, ez volt a kalapos időszak szerintem. Aha. Ami Amikor volt. sorsoltak, és valami lett belőle, valamilyen termék jött le. Nem tartom kizártnak, hogy ezeket valakinek gyártották megrendelésre. Hogy volt egy nagy projektpartner, a Mikrotik alapvetően kis cég, de az sem kizárt, hogy ezeket megrendelésre gyártották valakinek. Na de, mit látunk most? Azt látjuk, és erre talán a legékesebb példa a CRS 300-as széria, hogy végre mertek venni egy tisztességes szilikont, amiben switch chip van, amiben
IP, tehát Layer 3-as forwarding gyorsítási képesség van, amiben számtalan szenzációs dolog van még beágyazva, amikről még nem is tudunk, hiszen ezek most kerülnek implementálásra, és talán ezért lesz az egyik leghosszabban élő terméke a Mikrotiknek, hiszen ezen fogják megtanulni azt, hogy kell egy ilyen network silicon programozni, és hogy kell azt integrálni az ő operációs rendszerükbe és a megoldásukba, és szerintem igazán erről fog szólni a RouterOS 7. Arról, hogy hoztuk az ARM-ot és az ARM64-et, mint architektúrát, és jönnek a network siliconok. Hiába hangzik el a Mikrotik csatornáján, a saját hivatalos csatornáján, minden videóban, hogy hát ez nem a drága ASIC vagy ASIC nevezetű megoldás, ugye Application Specific Source Queue, tehát olyan kifejezett alkalmazásra létrehozott áramkör, ami valamilyen gyorsításra, célfeladatra jött létre. Holott tehát valamilyen szinten ők elkezdtek ebben a zavarosban halászni, és jó terméket kezdenek csinálni vele. Úgyhogy érdemes lesz erre odafigyelni. Kigyűjtöttem itt ezzel kapcsolatosan egy pár érdekességet, hogyha más nem is, de legalább azt érdemes megemlítenünk, hogy igen, ezekben a 300-as szériai eszközökben a Marvell Prestera DX processzor család dolgozik. Nézzetek utána, érdemes. Ebben a családban kiváló eszközök, kiváló szilikonok vannak, és ezekre még most is jönnek ki új hardverek. Például a napvilágot látott 2216-os, ha jól emlékszem, CCR-ben is Prestera van. Ami izgalmas, mert ennek a családnak van olyan változata, amin QSFP csatlakozási lehetőség van, és szélessávú memóriakezelési lehetőség, és így tovább. Igen, szintet lépnek a Mikrotik routerek, az látszik itt az utóbbi időben. Komoly, nagyon komoly hardverek fognak létrejönni, én ebben szinte biztos vagyok. De mi is az a V-SOC? A V-SOC a Marvell terméke, és érdekes evolúción mentek keresztül ezek a System on chipek az utóbbi időben, ugyanis egy időben minden arról szólt, hogy összeintegráltunk. Ezért innen a neve. System on chip. Igen. A tároló megoldás, a memória, az interfészek, egy rendszer működéséhez szükséges minden komponást tulajdonképpen betuszkoltunk egy közös házba. Rádiókat, akár többféle szabványtámogató rádiókat. Így van. Viszont most megint azt a világot éljük, hogy különböző szinteken, a felhasználás különböző szintjein, különböző interfész típusokra, különböző szolgáltatásokra, különböző fizikai portokra, csatlakozási lehetőségekre, technológiákra van szükségünk. Ezért eljött újra a LEGO időszaka, hogy fogunk egy viszonylag erős System on chipet, egy csökkentett képességű System on chipet, ami memória, bus, storage, NAND, alapvető kommunikációs megoldások, és például a Marvellnek ez a V-SOC megoldása egy olyan klassz kis dolgot hoz létre, hogy építőkockaként az integrátor eldöntheti, hogy ő mellé milyen interfészeket rak oda, rak egy switch chipet vagy nem rak, tesz mondjuk Bluetooth-t, vagy tesz valamilyen Igen, régen ez úgy volt, hogy megvették a SOC-ot, és utána aztán vagy kivezették, vagy nem az adott funkciókat. És így is úgy is az volt, hogy kellett mellé még valamit fölrakni, hogy legyen switch chipünk, hogy legyen Wi-Fi-nk, hogy legyen Bluetooth-unk, és rájöttek a gyártók, hogy miért bízzuk ezt az integrátorra, amikor tőlünk is megvehetné ezt, tudunk hozzá egy klassz interfészt adni, és a V-SOC attól több a sima System on chiptől, hogy valójában az integrátornak ezek egy rendszerként látszódnak belülről. Hát a Marvellnek is házon belül ott van minden technológia, ott vannak a nagy sávszélességű interfészek, stb. Legóként össze tudod őket rakosgatni, könnyű vele viszonylag rendszert létrehozni és szoftvert implementálni rá. Virtuális System on chip. Erről az ábrát közben megnézhettétek, hogy hogyan néz ki. Majd kirakjuk ide. Lehet legózni. És van egy nagyon vicces kis interfész között, amit úgy hívnak, hogy Mochi. Mochi. Tama. Nem. Azt hiszem, hogy a Japánban készült rizsgolyót hívják így ezt. Mochinak? Igen. Aha. De inkább a kaja helyett térjünk vissza a valódi témánkra. Szóval úgy látszik, hogy a Mikrotik végre kezd komoly hardware gyártani, és ebben jó partnerünk a RouterOS 7. Én azt várom ettől a verzióáktól, hogy talán végre elválasztják rendesen az otthonra és a kicsi irodákba szánt berendezéseiket a valódi Enterprise-tól. Igen, amit értelmesen neveznek el, azok a otthoni és sohó kategóriás, ami meg maradt a régi PDTDI vonal, az pedig ugye a datacenteres és egyéb szolgáltatói vonal. Jó, milyen funkciók? Megvan az architektúránk.
megvannak a chipjeink, megvan, hogy mit lehetne csinálni, mit hozott nekünk ez az új lehetőség. Mégiscsak van egy korszerű kernelünk, a kernel is hozott magával új apikat, új szolgáltatásokat, új lehetőségeket, ezeket nyilván nem fogják lenyírbálni róla, hiszen már ott van a VXLAN, és így jött meg a RouterOS 7.0-ba, hogy a kernelben ott volt az interfész, fel kell paraméterezni a kernelnek, beböffentünk pár paramétert, és már működik is. Ezért van VXLAN-unk. Kaptunk Zero Tier-t, kaptunk WireGuard-ot. Ami egy igencsak bizalomgerjesztő megoldás, hogy végre a VPN-ezési problémáinkat le tudjuk győzni. Igen, emlékszem, hogy a WireGuard miatt itt cégen belül is szóba került. Még itt volt a Major Peti akkor, régen a csatornánk oszlopos tagja volt. Ő mondta, hogy a WireGuard-dal foglalkozni kell már itt házon belül is. De nézzük tovább, hogy milyen új lehetőségeink vannak. Van egy listám, ami nyilván a changelogból lett redukálva. Nekem az egyik nagy kedvencem, és ami miatt valójában egy kicsit gyűlöltem a RouterOS 6-os szériát, az, hogy nem volt valódi VRF támogatás. És aki olyan routerekkel dolgozik, ahol előbb-utóbb megjelenik két azonos prefixű alhálózat, vagy ahol sok ügyfelének a forgalmát kell koncentrálnia, mondjuk ez egy nagy VPN agregátor, ott előbb-utóbb nem ússza azt meg, hogy külön routing táblákat kell létrehoznia. És a VRF, mint lehetőség sajnos nem volt megfelelően kidolgozva a RouterOS 6-ban. Én úgy érzem, hogy valójában a RouterOS 7 routing engine-jének a teljes újraírása az ezen a tényen támaszkodik. És még ha most sem tökéletesen, de nagyon sok szolgáltatásban kaptuk a VRF-et, egész jól tudjuk használni is, és ugye, ha már ott jártak a routing engine-ben, akkor megkaptuk azt, hogy például a BGP képességek multicore rendszerekre vannak optimalizálva. Ugye rengeteg olyan videót láthattunk a Mikrotik gondozásában, ahol azt demonstrálják, milyen gyorsan képes az új RouterOS 7 azonos hardware-en mondjuk egy full nemzetközi, vagy akár egy full BGP táblát feldolgozni. Bizalomgerjesztő. Itt volt az ideje. Másik nagyon fontos dolog, ami szintén nagy kedvencem, hogy az IPv6 végre nem külön modul, hanem a rendszer már minden rétegében számol vele, és érzékelteti velünk, hogy igen, az IPv6 itt kopog, sőt nem, hogy itt kopog, hanem már ránk rúgta az ajtót, ugyanis az IPv4 publikus IP címtartományok már nagyon rég elfogytak. Előbb-utóbb rá kényszerülünk arra, hogy komoly lépéseket tegyünk, és itt van, nem kell bekapcsolni. Minden szolgáltatás, minden konfigurációs lehetőség már kényszerít minket afelé, hogy előbb-utóbb oda IPv6-os címeket is írogassunk. Ennek örülünk. A következő nagy kedvencem a VRRP. Elirigyeltük a Fortune gyártóktól azt a lehetőséget, hogy egymás mellé tettünk két routert, és egymás tartalékai, meleg tartalékai tudtak lenni egy olyan protokollal, ami megoldotta, hogy az egyik berendezés a másik helyébe lép, ha gond van. Volt VRRP-n korábban is, de most jött két olyan apróság bele, egy nagyon fontos apróság, ami igazán használhatóvá fogja tenni. Csoportosítani lehet ilyen VRRP interfészeket, illetve képes a connection tracking táblánkat szinkronizálni. Ennek nagyon örülünk, ugyanis a natolás az életünk részévé vált, és megjelent az IPv6 NAT. Úgyhogy a károgóknak azt mondták, hogy az IPv6-ra sosem lesz NAT, mert a NAT csak egy tákolás, innen üzem, hogy hello, bizony itt van. Következő olyan témakör, aminek a vérét már egy kicsit kiszívtátok, ez a konténerizáció és az alkalmazás virtualizáció bevezetése RouterOS-en, viszont megmondom őszintén, én ettől rettegek. Mert? És szerintem a RouterOS is retteg, és azt is tudnunk kell, hogy a konténerizáció most még nem érhető el a stabil változatokban, ugye azt hiszem, hogy ez a Beta 4-nél, vagy az RC4-nél rekedt meg valahol. Szerintem licenszelési gondok vannak. Oh. Én azt sejtem a háttérben, az ilyen ránk zúdították hirtelen, mint a hideg vizet, és utána ilyen gyorsan ki is vették a következő kiadásból. Fontos, és hogy miért tartom veszélyesnek a konténerizációt? Nem azért, mert különböző esetleg még tapasztalatlan felhasználók esetleg kárt tesznek a saját routerükbe, vagy a saját hálózatukba ezzel a megoldással, hanem én attól félek, hogy a gyártó mostantól azt fogja mondani a Mikrotik, hogy nem csinálok meg egy feature-t, mert ott van open source az interneten, konténerizáld és rá tudod tenni a routeredre. Nem fogom megcsinálni azért az OpenVPN-t úgy, hogy legyen selective routing lehetőség, hogy legyen certificate autentikáció, mert letöltöd az internetről, ott a konténerizáció, belerakod és tudsz vele élni, azt konfiguráld magadnak, ahogy akarod.
Hát igen, de azért a fene tudja azért, hogyha a gyártó valahogy azt tudja monitorozni, hogy melyik funkciókat használják a legtöbbet, így mondjuk ilyen konténerizációval, akkor lehet az is egy ilyen roadmap iránymutatás nekik, hogy merre fejlesztenek, mert mit használnak sokan, és mit emeljenek be. Nagyon sok rendszernél ezt látni, hogy van egy alap feature set egy adott ökoszisztémához, és utána, hogyha ahhoz a felhasználók fejleszgetnek megoldásokat, akkor a legfontosabbakat egy idő után beemelik a alap feature set közé. Ez így van, illetve nyilván felhasználói nyomással biztos, hogy lehet élni a Mikrotiknél. Nekem is sikerült elérnem például apró funkcióknak a lefejlesztetését, vagy hogy valamit javítsanak ki, vagy éppen kerüljön ki, vagy kerüljön be. Ezek apróságok voltak, ugye én elég sokat praktizáltam ilyen ISP körüli érában. Ettől függetlenül ettől félek, mert miért nem kerül be az OpenVPN implementációjukba egy olyan funkcionalitás, ami az OpenVPN-ben 10 éve működik jól. Ott van, át kéne emelni, interfészt kéne csinálni hozzá. A másik hatalmas fájdalmam, szívfájdalmam, mivel mostanában aktívan foglalkozom IT security kérdésekkel, hogy password policy. Miért nincs password policy a RouterOS-ben? Miért nem figyelmeztet, hogy jelszót kell változtatnom? Miért enged meg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8-at adni jelszónak adni? Miért nem tudok lockout policy-t meghatározni? Ezek veszélyes dolgok, és valójában a nagyvállalatok felé... Ehhez tudok egyébként hozzátenni egy másik olvasatot. A Mikrotik disztribútori portálra való jelszó megváltoztatásánál már nem tudom, versenyt tűztünk, hogy ezt meddig lehet nem megváltoztatni. De most már figyeli a Mikrotik ezt, de valami nem tudom, valami 6 vagy 8 éves jelszavunk volt. És kiírta a bejelentkezés után, hogy meg kéne változtatni. Hogy mi a jelszavad? Nem, hogy meg kéne változtatni, mert nem tudom hány ezer napja ez a jelszavad, de aztán egyszer csak rá is forszolt minket a rendszer, és akkor ennek véget ért, ennek a versenynek vége lett. Azért is megdöbbentő ez a fajta hozzáállás, mert viszont vannak olyan szolgáltatások a rendszerben, amiket meg a tökéletességig fejlesztenek. Még ha nem is a szó 100%-os értelmekben, de például nekem nagy kedvencem lett az utóbbi időben a certificate kezelés a rendszeren belül. Annyira ügyesen ki van dolgozva, annyira jól használható, karban tartják, lehet SCEP-pel tanúsítványt enrollozni benne, van one-time password lehetőség, a CRL, tehát a tanúsítvány visszavonási listája azonnal frissül, hogyha egy tanúsítványt visszavonsz. OCSP-nek még örülnénk, de alapvetően egy nagyon összeszedett rendszer, és ehhez képest egy olyan implementáció, mint az OpenVPN, azt kicsit úgy érzem, hogy magára hagyták. Szóval érdekes, hogy milyen platformokon, vagy milyen szolgáltatásokkal hogy viselkedik a cég. Előfordulhat, hogy ennek az oka, amit mondtál már az elején, hogy a megrendelőknek próbálnak fejleszteni. Valószínű. És a megrendelők, hogyha éppen nem az OpenVPN-t favorizálják, ami valahol érthető esetleg, hogyha egy nagyobb vásárlóról van szó, akkor... Én amúgy ezt a Covid helyzetet kihasználva a Mikrotik helyében azzal robbantottam volna fel a piacot 2020-ban, hogy kiadok egy saját VPN megoldást. Ami UDP alapú, ami csak RouterOS-sel megy, és van hozzá kliens a népszerű platformokra. Ugyanis a Fortune 10 gyártók betegre keresték szerintem magukat az elmúlt időszakokban. Nem akarok márkákat mondani, mert nagyon sokan meg fognak gyűlölni, és azok jók is. És a Mikrotik is képes lenne rá, mert nagyon jó fejlesztőik vannak, jó a hardware platformjuk, jó a szoftverük. Olcsó a hardverük. Nem úgy, mint a Fortune 10 gyártók. Ha néztek minket ott Rigában, srácok, csináljatok saját VPN megoldást, létszi. Majd elküldjük ezt a videót nekik. Sziasztok, mikrotikesek! Kihagytunk valamit? Nem hiszem. Minden... A RouterOS 7 még csak most kezdi a szárnyait kibontani. Ennyit tudunk róla most. Hagyjuk neki, hogy bontakozzon ki, tanuljon meg rendesen repülni, és csak óvatosan a frissítésekkel. Akkor sziasztok! Iratkozzatok fel, nyomjatok csengőgombot, kövessetek Instán és mindenféle egyéb platformon. Balázs még sokat lesz itt a csatornán velünk. Sziasztok!